Amikor az embereken úrrá lesz a félelem és a rettegés, kell valaki, akire számíthatnak. Kell egy ember, aki megoldja a rejtélyeket. Meggyilkoltak? Hívd a rendőrséget. De amennyiben nem értesz valamit, amint túl sokat gondolkozol aránylag ahhoz az időhöz képest, amennyit alapesetben foglalkoznod kéne vele. Nekem a McDonald's az első munkahelyem. Hívd Marci bácsit. Marci bácsi nyomoz. A McDonald's rejtélye. Reggelizni szeretnék. Sajnálom, uram, őszintén sajnálom. Tényleg? Hát még én mennyire sajnálom. Fegyver van nála! Újra megnyitotta kapuját Oroszország első McDonald's a moszkvai Puskin téren. Itt vagyunk egy sajtburger kóstoláson. Igen? A McDonald'sban. Lehetőséget kaptam a McDonald's-tól egy napra kipróbálni, hogy milyen meg is alkalmazottnak lenni. Nagyon szeretek itt dolgozni, mert tényleg egy jó csapatban vagyok. Meséld el egyébként, Nagyi, hogy ettél-e már te valaha ilyen megkis kaját? Valamikor egy felet ettem. Hát most az lesz a cél, hogy megkóstoljuk őket, úgyhogy ilyet még nem ettél, ugye Nagyi? Elgondolkodtatok már azon... Elgondolkodtatok már azon, hogy az élet milyen bonyolult tud lenni? Milyen sok mindennel kell megküzdenünk a mindennapi életben? 1 probléma, 2 probléma, 3 probléma. De hol a megoldás? Úgyhogy ebben a videóban Ebben a videóban egy tragikus esemény sorra szeretnénk felhívni a figyelmeteket, ami itt történt a szemünk láttára, mégsem beszél róla senki. Úgyhogy tartsatok velünk! Akkor vedd a galambokat! Vedd a galambokat, na zoomolj rá! Zoomolj a galambokra! Akkor ágra, egy picit az ágra. Jó. Évente 2 ember veszti életét lombtalanítás következtében, úgyhogy gyertek velem. Hé! Rossz lyukba dugtad! Hányszor hallottuk ezt a mondatot? És mégsem teszünk ellene semmit. Minden nap felkelünk és lefekszünk, de mi történik közötte? Egyre kevesebb helyen tudunk gyors éttermi kaját fogyasztani, és erről senki nem beszél. Az igazi gondok itt vannak a szemünk előtt. A budaiak sokkal rosszabbul élnek pár éve, és senki nem beszél erről a problémáról. De hogy miért élnek rosszabbul a budaiak? Mindjárt kiderítjük ebben a videóban. Gyertek velem! Hol az igazság? És mégsem beszél senki arról, hogy Európában van egy ország, Magyarország, ahol a budaiak, a rózsadombiak és a Hűvösvölgy második kerületben élők nem ehetik azt a finom, friss Big Mac menüt, amit kinéztek maguknak. És nem hagyjuk, hogy ezt az egészet a propaganda lenyomja a sülyeztőbe. Úgyhogy erről fogunk ma beszélni. Úgyhogy gyertek velem, megmutatom, miről van szó. Milyen szép ez a panelház. A 40 millió kisgyerek, akiket nem szült meg senki. Ki beszél ezekről? És nézzétek meg! Nézzétek meg! Gyere, megmutatom! Gyere, megmutatom! Hát nem gyönyörű? Egy szorgos ember keze munkája van ebben. A legnagyobb probléma a szemünk előtt van. Nem a panelházakban kell keresni. Ezek még itt lesznek 500 év múlva is. Viszont mi az, ami nincs itt már most? 4 olyan helyszín, 4 olyan épület, melynek jelentése volt, melynek a jelentése elveszett, azóta bankok, tájkajárdák és undorító, gyors étterem utánzatok kerültek a helyükre. Ezzel ellen tennünk kell, most azonnal össze kell fognunk, hogy újra egészségtelen kajákkal szennyezhessük magunkat. Hány ember menekült meg a diabétesztől? Hány ember menekült meg a cukorbetegségtől azáltal, hogy ezek az éttermek bezártak? Ezt nem hagyhatjuk. 4 helyszínt fogunk meglátogatni, és kielemezzük, és meggyászoljuk azt, ami már a rég múlt emlékét őrzi szívünkben. Az iskolák utáni McDonald's-ozások. Jól tudjátok, miről beszélek. Budán 4 McDonald's zárt be az elmúlt 5 évben. Jó napot! Ciao. Amint, hogy jó napot, igen. Ez egy szomorú vasárnap. Figyelj, van kedved enni egy sajtburger menüt? Még kell fölhozni! Miért? Menjünk, akkor együnk. Hol a McDonald's? Ez egy
McDonald's volt, én esküszöm. Hol a kibabaszott McDonald's-om? De ez... Hol a faszba van a McDonald's? Menj be a drive részbe. Megnézzük, bazd meg. Hello, szia! Szia! Szia, egy pillanat! Rendben. Mondd meg neki, mit gondolunk erről. Köszönöm a türelmet, hallgatom a Big Mac menüt. Szia, egy Big Mac menüt szeretnék kérni. Egy mit? Egy Big Mac menüt szeretnék kérni. Big Mac menüt? Igen, igen. McDonald'sban, KFC vagyunk. Milyen gyönyörű nap, nem? A fák csicseregnek a madarakon. Az akkor még nem McDonald's néven futó gyorsétteremláncot az idősebb Kis János alapította, aki megvette a gyorsétteremlánc jogait, ezzel próbálta Budát egy új világgá alkotni. Szinte úgy tudnám elképzelni, mint amikor a Csillagok háborújában azt mondta magában az egyik építész, na most kell egy halálcsillag. És lett egy halálcsillag. Majd miután a Váci utcában megnyílt az első McDonald's, özölleni kezdtek a gyorsétterem lánc után rajongó, amerikamániás, nyugatot szerető, imperialista, liberális. Itt vagyunk az első helyszínen. Itt régen emberek tucatjai várták, hogy megkapják a friss eledelt. Ott volt a McDrive rész. Az fontos tudni, hogy a legtöbbször McDonald's-ok helyén gagyi gyorsétterem utánzatok, tájéttermek vagy bankok nyíltak. Ez most egyik lesz a sok közül, úgyhogy jöttek ki emberek, muti. Jó. Egykoron ott volt a McDrive rész. Itt mentek be a kocsik, akkor az nem az volt, amit mutattam az előbb, de ez. Ott kérted, ott kaptad. Gyönyörű. Nézd meg, hogy egy letűnt kornak a nyomai hogy itt vannak, nem? Egykori McDonald's. Itt van a nyoma. Ez McDonald's volt régen. Kivéve McDonald's vendégeinek részére. Megpróbál McDonald's szívószóval ezt az egészet. Hát ha valaki előjön még, aki itt dolgozott. Kalória! Nézzétek meg, ott voltak a táblák. Rózsadom megint szegényebb lett, mi? Amikor elfoglalták ezt a környéket a törökök, akkor megálmodta Szent Jakab Turkumburg, hogy beszéljen a mikrofonba pontosan. Ide tettem a jattot. Szoktál adni jattot McDonald'sba? Nem mi? Le kell rónunk a kegyeletünket, mert több mint 7 McDonald's-ot vesztette el Budapest, azon belül csak Buda 4-et. Itt vagyunk az egykori McDonald's helyén. Office Bistro lett a helyette. Úgyhogy várj meg itt. Ez egy folyamat, amit egyedül kell átélni, nem spirituális. Menj oda!